kockát. A spanakat focizni hívdát, nem drogozok, a lelkem tisztább, én vagyok a legoptimistább. Császtok! Hogy vagyunk, chat? Képzétek el, itt a kész van a stúdió, gumiszoba. És nagyon epikus amúgy. Örökké megy, látjátok? Mi a stájsz? Hát tesó, semmi. Vágtam egy-két videót, aztán volt probléma a YouTube-bal. Viszont a YouTube, nemrég képzétek el, hogy elismerte, hogy hibázott. Ez nagyon nagy szó. Twitteren válaszoltak, hogy hibáztak, és hogy sajnálják. Sajnálják, hogy hibáztak. Herbie azt mondta, minél jobban játszol egy játékban, annál kevesebbet b***szol. Akkor ő biztos globál elit. Ezeken az alapokon elindulva több, mint valószínű, hogy akkor ő már e-sport játékos. Borostásodik a fejem. Úgy néz ki, mint egy... Na igen, majd lenyírjuk. Majd lenyírjuk, de most lusta voltam egyelőre, most hagytam, hát most ez van, növez vissza hosszúra. Visszanevezhetném hosszúra, de nem akarok úgy kinézni, mint a Herbie-nek a Rocker Balázs haverja, akinek itt kezdődik a homloka, és így innentől ér seggig a haja. Tehát azt úgy lehet, hogy kihagynám. Azt a stílót, azt valahogy nem tudnám úgy rockolni, mint a Herbie-nek a barátja. Nem tudom, én úgy vagyok vele, hogyha már elkezd kopaszodni az ember, akkor nyíljadag egyszerűen kopaszra fejt, mert jobb kopasznak lenni, mint kopaszodni. Képviselnéd, amit csináltak Herbie-nél? Melyik részét? Az, hogy alkoholt adnak a gyerekeknek, vagy az, hogy egymással szexelnek? Mert az, hogy két férfi egymással szexel, az egy tök jó dolog. Azzal semmi problémám nincsen. De hogyha alkoholt adnak a gyereknek, az kicsit gázos. Amikor ott verkelnek, az okés. Ja, nem kerestek meg a rendőrök a tesz. Hát, ennyi. Elmondhatom, hogy mi volt. Ugye, amikor volt ez a live, ez a Roker Balázsos live, akkor hát alkoholt adtak a kölyöknek, aki amúgy nem tudom mennyire kölyök, tehát 16 éves. Jó, most is nyilván akkor most itt az emberek írni fogják, hogy de 16 évesen én is ittam, jó, nem, lényegtelen, illegális. Ez itt a lényeg. És táncoltatták a gyereket, meg ilyenek, és nagyon-nagyon részegek voltak, tehát már tényleg az a kategória volt, amikor szerintem már átestek a ló túloldalára, és föl lehet hívni a rendőrséget ezzel kapcsolatban, hogy te aggódsz érte. És Atesz föl is hívta, viszont nem is keresték. Szóval ennyit erről, hogy valami történik egy live-ba, mondod nekik, hogy mi van, és semmit nem csinálnak. Semmi nem történt. Nem tudom, hogy kimentek-e. Szerintem nem mentek ki, pedig el lett mondva minden, ami történt a live-ba. És ez zarják. De amúgy ez a film, na várjatok, ez a film, ez jó vagy rossz? Röviden szeretném kérni véleményeket, hogy jó vagy rossz? Megéri megnézni, vagy nem? Nincs köztünk semmi. Egy iszonyú jóképű figura. Veszélyes olyan szempontból, hogy nem nagyon ajánlatos, mikor szemébe nézni. Kissé démoni, egy gazember. Hát ő egy gangster rapper, és egy állat. Igen, ez a betonhonfő is benne van. Hát csináltak zenét a Botival. Itt van. És ja, ez a zene benne van abban a filmben. Amúgy nem rossz. Itt a sima cica gang, itt a sima cica flow. Hangom a fejben összezavaró. Tudatom a tenger és titanik a szó. Itt a sima cica gang, itt a sima cica flow. Pogány induló flow. Igen, Szili. Minden ember, akinek mély hangja van, az pogány induló flow. És ugyanezeken az alapokon én hasonlítok a Hitmanre. Amúgy. Messze Apogitól. Hát pont annyira, mint én a Hitmentől amúgy. Hallottam ezt már? GVM miért nincs benne? Én leakelt zenékre nem vagyok kíváncsi amúgy annyira. Már annyit hallottam, hogy az a Ria GVM. Biztos ez a címe amúgy. Nem is ez a címe valószínűleg, ez az egyik, mert azt a snippetet hallottam. Ó, ez ezer kis gondom van, a fele is kiporít. Itt büntetetetlen embereknek mesélik a sztorit. ECPC az ivály, kiben baszott meteorit. Zúzna porra mindent bennem, ami antiszociál. Istenek a szóló kiveszi, hogy mi az üzenet. Alak vagy butha vagy... Az igés az autótun? Úristen, jaj ne! Ádám rájött, hogy a kedvenc előadói is használnak autótunt. És most már nem fikázhatja magát az autótunt. Úristen, Ádám! Ez egy nagyon durva felfedezés volt. Talán rájött arra hasznosabb, ha átállna, mert a látnám, bezárnám egy zárkába télen egyik nap. Csak Supreme kalapáccsal törném szét a kezed, másnap egész nap csak GVM-et hallgattatnék veletedet. Az Ivájbó, az Ivájbó, meg a Pogány, beveszük a spotodokat, Pesten is meg Budán. Nem szóltam, hogy loser vagyok, ezért jött ki purán. Te bele ne várj, innen csak lejjebb lesz már ezek. Az Ivájbó, az És hol van rajta a Pogány induló amúgy? Pogány nem fogadta el a felkérést, és azóta GVM meg az is kibékült, azért nem jött ki. Wow. Hát ez nagyon durva. Minél jobb vagy egy játékban, annál kevesebbet baszol. Pont. Amúgy igen. Amúgy igen. Akkor az életben miért vagy rossz? Visszafele nem igaz. Férfival is számít. Ja, mi? Hoppá. Mint hogyha lenne barátnőm, úgy mondod.
Te félnél? Ha eltakarnák a szemed, megkötöznének, megbilincselnének, és be... És Szabó előtt videókat nézetnének veled? Annyira szimpatikus az ember, hogy inkább az ő csatornáját akarom megnézni. Elnyerte a szimpátiámat. Micsoda? Üdvözlök mindenkit emberek egy újabb K-droppos videóban, amiben új loadoutot fogunk csinálni a C2-s raktáramba. A legelső, amit megmutatnék nektek, az nem más, mint hogy hogyan használjátok a promóciós kódomat. Rámentek jobb felül erre a nyilacskára, promóciós kód, és ide beírjátok azt, hogy akkor kaptok 10%-ot minden egyes feltöltéshez, és hogyha először regisztráltatok az oldalra, akkor még 50 centet is kaptok bónuszba. Egyszer nem mondtad azt, hogy 18 éveseknek való lenne, vagy bármi, és minden kommentet kitörölt alul amúgy, ahogy látom, az enyémet is. Nem, hiába, ez már eltűnt onnan. Minden kommentet töröl, és... ja, hát 2000 ember. 2000 ember. Próbálj magát védeni, de 2000 ember nézte meg, tehát ez nem... Ez a kutyát se érdekli, úgy néz ki. Mennyi pénzt kaphatott érte, bazd meg? Azért ez a keydropnak megérhette, tuti. Másik legyen ez az AK, és... Legyen egy M4-es is, legyen egy M4-es is, mint látjátok. Így lehet giveaway-eket csinálni konkrétan a keydrop oldalán. Azt a kurva. Tehát muszáj beregisztrálnod, hogyha akarsz nyerni. Az elég kemény amúgy. Amúgy nem csak beregisztrálni, hanem pénzt feltölteni is kell. Nézői nem hinném, hogy chase-nek. Hát nem tudom, mit csinálnak az ő nézői. Szerintem még izébe vannak. Babakocsiba még tolják őket, meg ilyenek. Hogyha csak csecsemők néznek, akkor bármilyen szponzorációt elfogadhatsz, mert úgyse fognak megszólni érte. Viszont megnézni se fogják a videót. Szóval... Hát valamit valamiért. Na nézzük meg a giveaway-t. Be vagyok lépve erre a szarra. Persze be vagyok. Na. Csak akkor tudsz belépni a giveaway-be, hogyha használod a kódját, és fel kell töltened legalább $2, hogy az ő kódjával csak úgy tudsz belépni a giveaway-be. És ez nem írja, hogy hány ember regisztrált a giveaway-re? Ja, de itt van. Ők mindannyian. Ennyi ember van a giveaway-be. És szerintem amúgy ezeknek a nagy része amúgy is ilyen bot lehet, ami az összesbe beregisztrál, vagy nem tudom. Nem lehet megnézni a profiukat valahogy, mi? Nem nagyon. Waiting for 200 players, az sose fog elkezdődni. Miért? Hol írja? Fent közép. Ja, kajak. Hát mi kajak? Akkor tényleg sose fog elkezdődni. Az a baj, több ember diszlájkolta, mint ahányan beléptek. Szóval ez nem fog működni sajnos. Senki nem fogja megnyerni ezeket a skineket, úgy érzem. Igen. Viszont srácok, ideje cipőket is nézni, szerintem azért vagytok itt, jó? Persze, mindenképpen kell. Várjunk csak. De van nekünk egy valami, ami... Amit el szeretnénk lőni, mielőtt cipőt nézünk, Balázs, téged le szeretnénk tesztelni, szóval, hogy mielőtt cipőt néznénk, ki tudnád-e tölteni nekünk ezt a kérdőívet? Csak hogy megbizonyosodjunk róla, mielőtt elkezdjük, ez egy nagyon fontos dolog számunkra. Felolvassam neked? Autók legyenek rajta. Most kajak csináltatnak egy tesztet vele, hogy nem robot. Köszönöm, amúgy ezt tudni akartam amúgy is. Hol vagy, tesó, ezt elrontottad. Fixen NPC. Ez ilyen off-topic, de mi a kedvenc kajátok? Ez honnan jött, tesó? De ez jó kérdés, ez látod? Jó. Legalább egy kicsit személyesebb. Figyelj. Amúgy nem kell gondolkozni, figyelj. Tripla steakhouse, beef stack, csak a hús. Tehát én direkt rólam azt kell tudni, hogy annyi húst teszek, hogy legalább egy vegánnak megnehezítsem a dolgát. Ezt szeretem húst. Amúgy, nekem is amúgy. Figyelj, nekem girosz pitába. Girosz pitába, szóljál, sok hússal. Hús. Ugyak a girosz pitába, zöldség nélkül csak hússal. Sok hús. Ez eddig a legszórakoztatóbb Balázs Kicks epizód, Sneaker Tour, amúgy. Tehát ez még mindig. Legalább vannak egyéniségek, mert ezt nem tudom elvenni ezektől a srácoktól, hogy egyéniségek. Meg azt sem tudom elvenni, hogy idióták. Néha jó értelemben, néha rossz értelemben. Meg hát azt sem tudom elvenni, hogy gyerekek nézik őket, ami meg elég kaksi dolog, de hát most erről ők annyira nem tehetnek, vagyis igazából de lényegtelen. Változtatni nem fognak tudni rajta, ez így van, ezt tudom, mert én sem tudok változtatni rajta, ha tudnék, már megtettem volna. Viszont pisélnem kell, nagyon, szóval egy pillanat. Az Alekoszos rész is cringe volt amúgy, mert az Alekosz is próbált vele poénkodni, csak ugye a Balázs Kicks az egyáltalán nincs azon a szinten. Tudod, ő egy nem, hát ő nem annyira. Hát a Balázs Kicks az ilyen bip-bup, bip-bip-bup, de tényleg. Nem értem, hogy hogyan. Jítet nyomjak neked? Várjál. Nem, valami nagyon rosszat nyomok neked, jó? Szia Manin, ha elfogyottam, már nincs csak szójádon ételek százat, majd amit lesz, majd elszórjál, de ami a lényeg, hogy a mai streambe kerüljek be, kicsit hamis, te vagy a legjobb az egész kerületbe.